Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit! Egy nagyon érdekes játékkal fogunk ma este játszani. Hát remélem lesz munka és kacagás, nem fogok annyit szívni, mint mondjuk Warzone-ba szoktam, vagy ilyesmi. A Two Point Hospital fogunk ma este játszani, ami egy hát ilyen kórházépítő szimulátor, de azért nem olyan nagyon szigorúan véve, ha úgy tetszik. Ugyanis ez egy vicces játék, valamelyest. Ennek az elődje egyébként, vagy hát nem is az elődje, úgy fogalmazzam ezt pontosan. Gyerekkorom egyik kedvenc játéka volt a Dem Hospital, és annak egy ilyen, hát mondhatnám, hogy újrafeldolgozása, de ez azért nem pontos így, mert nyilván nem egy remake-ről van szó, vagy ilyesmi. Egész egyszerűen csak az akkori fejlesztők, ugye, alapítottak egy új céget, újra összeálltak és megcsinálták a játékot. Hát nem azt mondom, hogy egy az egybe újra, de úgy nagyjából. Jó? Amúgy a Dem Hospital 97-ben jelent meg, ezt most néztem meg, ez pedig 2 éve, úgyhogy több mint 20 év telt el a két játék megjelenése között. Hát ezt most megnézzük akkor, hogy hogyan is mutatkozik. Jó, na. Itt is van a játék. Itt már megy a Frankul Leaf zene. Remélem minden rendben van. Hello, para. Na, és akkor itt vagyunk a játékban. Megnézek valamit. Úgy néz ki, hogy... Jó, biztos jó lesz. Legalábbis remélem. Így van, hidratálok egyet még mielőtt bármi történne. Szipara. És akkor kezdjünk egy újat. At Two Point Hospital, over 52% of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched ER. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Just infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at 3. Engem már megvettek. Oké. Tutoriál indul. Oxport. És akkor látom, lesz több. Aha. Már eltévedek. Jó, hát gondolom, akkor itt kell kezdenünk. Jó, hát akkor feltételezem, itt ilyen tutoriál lesz. Mindjárt szerintem, hát ez jó kérdés. Gyászol, azt a szót modolta ki az automod. Mindjárt elengedem egy pillanat. Nem tudom miért, amúgy magyarul nem is tud. Hát nézzük. Jó. Oké. Hát így lehet jönni-menni. Görgővel zoomolni ki be. Jó, hát az első dolog, ami kell... Egy recepció. Ez itt van az itemsnél. Rögtön 1000 dollár. Mondjuk van 200 000 dollárunk, úgyhogy nagy baj nem lehet. Jó, hát hova tegyük le? Aha.
Jó, lehet forgatni YX-el. Hát tegyük ide az ajtóba, nem? Hát hova tennéd a recepciót? Bocsi, egy pillanat. Neki engedtem az üzenetet. A Neptune szerverek? Hát igen. Jó, föl kéne venni Embert. Az mondjuk nem butaság. Oké, hire. Jó, és akkor itt lehet orvosokon, nővéreket, asszisztenseket. Hát mi ez, janitors, karbantartó? Mondjuk. Aha. És akkor itt van, hogy mennyire ügyes, gondolom. Meg hogy milyen skilljei vannak. Hát ennek van egy kis motivációja. Az a plusz 10% speedet. Oké, itt is vannak ilyen skillek. Oké. Jó, ez meg jobban bírja. Aha, hát nem tudom, milyen skilljei vannak itt. Customer Service 1. Oké. Hát mondjuk olyan sokkal nem drágább, vegyük föl Finlayt. Ha, és akkor itt van. Na haver, dolgozzál. General Practitioner. Az ilyen házi orvos. Nem tudom, hogy kell ezt fordítani. Legyen házi orvos, az a biztos. Oké, és kell neki egy iroda, ahol szobát kell építeni. Oké. Jó. Na, szoba. GP's office. Hát... Jó, és hát a rajzolja is, ti pont nem látjátok, hogy... hogy fog kinézni. Ha? Hát ez betesz ide. Hát nem biztos, hogy a legjobb, de minél most ide tesszük. Viszont az ajtót ide. Jó, csak itt van egy asztal. Meg kell egy ilyen irat tároló. Vajon... igen, így is lehet forogni. Ezt betesszük ide. Jó. És akkor még itt lehet ilyen extrákat enni. Mint ablak, az van már kettő, úgyhogy több nem kell. Kuka, az nem állt. Tűzoltó készülék, csak mert hogy a előző játékban, ugye a Dem Hospitalban ebből voltak gondok. Hát növény, nem árt. És akkor itt vannak ilyen pluszok. Valami K70 meg K400. Az nem tudom egyelőre mi. Jó, és akkor ha készen vagyunk, akkor mit kell nyomni? Ah, itt fönt. Aha. Jó, oké. És így kine a földből. És nyilván kell egy orvos bele. Azt gondolom megint a higher. Csak itt most a doktor kell. Florence Tension. Azt mondja, hogy ennek vannak. Plusz 10% diagnosis skill. Meg még plusz az jó. Ha. De ez mondjuk diagnost, ez meg general practice. Hopp, és itt megjelent még egy.
Hát ezek nem kellnek. Emotional Intelligence orvosnak minek? Legyen D, nem? Csak mert neki van plusz 15% diagnosis kéja a GP's office-ba. Szerintem az itt most jobb. És akkor ledobjuk ide. És megnyitott a kórház. Ennyi. Hát nyilván ez mondjuk kellett hozzá. Oké. És ott van... Jó, köztudom. Ott van D. Brisket. Basszus, fordítva raktam be az asztalát. Hello, Miska. Na mindegy. Most már így lesz. Mondjuk itt írja, hogy student doctor. Ó, és ott van, jön be József. Vagy Gizi. Gizi. Jó. Na. Itt már történik valami. Á, megfordítjuk majd az asztalát. Amúgy para 10-től nyit a Neptun? Holnap? Aha, és akkor itt küldenek egy üzenet. Jó. Kell majd egy gyógyszertár. Meg kell egy nővérke, de itt most... Igen, pharmacy required, de kell egy gyógyszertár. Grout. Tehát most az orvosok felfedeztek, orvosunk felfedezte új betegség, grout, nem fordítom le, elnézést. Tehát fürdőszobákba terjed. Tehát egy csavarhúzóval kellett fájdalmasan kihúzni a groutot. Most már a gyógyszerek működnek. Hát várjon, okvetlenül gyorsan akkor felhúzunk egy gyógyszertárat. Hát... De mondjuk... Legyen itt az ajtó, mert szerintem mellé majd teszünk valamit. Jó, ez egy... drug mixer. Közben ott pörög az óra, úgyhogy haladok. Ajtó van, ablak van. Kabinet, vagy irattároló. Hát tegyünk, amúgy nem tudom minek, de... Nagyon fontos a tűzoltókészülék. És akkor gondolom, ide kell egy nővérke majd. Amúgy nem működik a dolog. Nurse. Na. Hűha. Ez már nagyon nagy ninja lehet. Hát diagnostic skills az... pharmacy management, ez kell nekünk pedig. Na még várjuk meg, ez mindjárt jön egy új applicant. Hát ha ez... jó. Warwick, gyere haver. Jó, és akkor itt a sor. Itt áll a Tobias. Dodge. Ennek is groutja van, meg mindenkinek groutja van. Jó. Következő, hogy gyógyítsunk meg egy pácienst, ez a feladat. I've started exploring past lives. Látom para 10-től tárgyfelvétel. Hát az én órarendemben, amikor legutóbb néztem, még voltak gondok. I say one thing and then another thing. And I say one thing and then another thing. Jó, és én influence kórunk van.
a Reputation. Még itt szintet lehet lépni itt lent. Aha. Szuper. Oké. Na, megvan az első páciens, aki meggyógyult. Jó, és a Reputation-ön kell javítani. Jó. Hát, igen, akkor jön a további személyzet. Hát igen, mert itt ezt javítgatni kell, ha elromlana. Igen. Ja, és tűzveszélyessé válhat. Na, ezért rakom le a tűzoltó készülékeket, nem másért. Jó. Tehát akkor kell további személyzet. Tiffany's Handy. Azt mondja, hogy milyen skill-jé vannak. Plusz 30% maintenance. Plusz 50% upgrade, az jó lesz. Ghost Capture, a nagyon fontos skill. Egy jó szerelő aranyat ér. Mondjuk nem biztos, hogy ennyit, de... Jó. Ó, oké, kell a pácienseknek, az érkezőknek ilyen, hát mondanám, hogy hát entertainment egy kórházba. Na értitek, tehát kell ilyen szórakoztató dolog, kaja, üdítő, szék. Oké. Jó, ez nem érdekel, oké. Jó. Tehát kellenek székek. Meg egyéb. Jó. Gondolom az itt van az itemsbe. Aha. Jó, hát akkor ide csinálunk egy ilyen kis várórészt. Hogy szokták ezt így? Egymásnak háttal, ugye? Mondjuk lehet először kéne tenni ezeket a gépeket. Snack machine. Oké. Kukát is rakunk rá, ne szemeteljenek ide. Meg ide az ajtóba is, hogyha mennek kifele, akkor ki tudják dolni. Leaflet stand. How best to stay alive, azt mondja. Jó, kitesszük. És itt tudnak olvasgatni akkor. Növényt is teszünk, az nagyon fontos. Látjátok, be is zöldíti, hogy ott most akkor jó érzik magukat. Ami fontos. Jó. Na és akkor székek. És így háttal, mint a, ahogy a kórházakban szokott lenni. Legalábbis, ahogy én emlékszem, bár olyan sokat nem kell kórházba ücsörögnöm szerencsére. Jó. Oké, hát nyilván akkor a staffnak is kell ilyen pihenő rész, ilyen staff room. Mondom, akkor az lesz a következő, amit építenünk kell. Így van. Jó, akkor szerintem itt van minden, szobák, staff room. Hát ezt viszont lehet, hogy tényleg ide hátra tesszük, mert mert hogy hova tegyük? Na, hogy néz ki ez a dolog? Apparently Elixir, your latest product which claims to cure all ills, is in fact nothing but pine scented prune juice. Well, I guess it should cure one ill at least. Jó, heverő, ez kell. Teszünk le többet is.
a falra kéne, de mindegy. Karosszék. Ezt letesszük ide. Jó, és akkor ide kell a szokásos. Oké. Öltöző szekrény. Hová? Kuka legyen, ezek se szemeteljenek, meg növény, az még ide középre, nem fontos. Ó, és később lehet ilyen darts táblát, meg tévé. Csak tudnám, mi ez a K. Ja, ott van lent, aha. Kudos. Jó, jó, jó. Oké, és hát egyelőre legyen ennyi elég. És 8000 dollárba került. Rengeteg. Oké. Jó. Na, ez is megvan. Egy pillanat, srácok, csak valamit megnézek. Jó. Oké, és na, akkor hogyan tovább? Toilets. Jó, az biztos, hogy kell. Azt tuti kell. Unlocked. Nagyon jó. Woody. Hát nem tudom, rakjuk ide középre. Vagy rakjuk ide. Hát ez viszonylag középre kéne. Nem tudom, hogy... át lehet-e helyezni. Ó, később is át lehet helyezni. Jó, akkor letesszük középre. Aztán, hogyha rossz helyen van, akkor majd arrébb tesszük. Jó. És akkor itt a Budi. Parfait recently. I was impressed by how experimental the acts were till I realized it was facing the wrong way and just looking at the tent wall. Jó, csak az fontos. Oké. Okay. Kiszárító. Kuka, ez nagyon fontos. Hát tűzoltó készülék lehet ide nem menne olyan fontos, de... már 10 páciensnél vagyunk, tartunk, akit meggyógyítottunk. Meg leteszünk középre egy növényt. Jó. Na, most már van Budi is. Tökéletes. Na, van egy új betegség a városba. Manapság ezt nem olyan jó hallani. Jó, kell még egy GP. Ja, further diagnosis, akkor további diagnózis... diagnosztikai helyeket kell. Jó. És ez a general diagnosis. Oké. Staff nurse. Tehát nővérke kell bele. Hát ezt tegyük ide mellé, mindegy igazából. Hát igen, lehet, hogy az ajtót nem oda kellett volna tenni. Ah,
ezért nem jön neked építgetés, mert elsőre sose sikerül. Na mindegy, tegyük ide. Ez is 3x3-as kocka. Ide tesszük az ajtót, ha már így alakul. Easy scan. Examination table. Akkor gondolom ez egy ilyen... Hát nem is tudom... Ultrahang talán. Jó, teszünk ide is egy ilyen irattartót. Poroltót, nagyon fontos. Meg kukát. Az is nagyon fontos. Ablak van. Bár nem biztos, hogy szerencsés egy ilyen helyen, de... Jó. Oké. Okay. Rendben van, és akkor kell egy nővérke ide. Nővér, pontosabban. Ki majonéz. Lightheadedness. Oké, kell ehhez új cucc majd. Meg még GP's office. Jó. Hát mindegy, amúgy letesz kéne, mert... Legyen ez. Try Moose Juice. Jó. És kell még egy GP's office, meg két orvos. Jó. Akkor ide jön a kövi GP's office. Oké. Ajtó. Most nem rontjuk el, hogy hogy kell letenni. Kabinet. Kuka. Forogató. Növény. Jó, és ide, ez így oké, okay, és még akkor kell még egy orvos. Hát lassan ez lehet már... Hát bírja. Akkor még egy orvost felveszünk. Ned Akimbo. Micsoda nem. Tommy Beavs, meg Dolly Bucket. Kicsit sok... Hát, mondjuk olyan nagyon nem fogy a pénzünk, úgyhogy... Csapassuk. Oké. Okay. Jó. Jön a négyes szint. Jó. Oké is. Hát para, amúgy az órarendben mindig vannak ilyen variálások. Nekem például van, hát amikor legutóbb néztem, van két laborom ugyanabban az időpontban. Úgyhogy ez jövő héten is így lesz, majd szólok. Majd Theónak, hogy valami nem oké. Nem locsolja a virágokat? Jaj, jó, de ott van. Tiffany. Locsold a virágokat. De lehet, hogy ebből is kéne még egy. Hát majd meglátjuk. Nyilván sok cuccú nincs azért. Na, mi történik itt? Pont végzett. Valakit rossz arccal diagnosztizáltak. Ez a neve, hogy rossz arc. Na, ja igen, és van már elfekvünk. Vagy mi ennek a neve? Ward. Hát ide azért, ez nagy kéne, hogy legyen, nem? Thank you.
itt lehet öltözni, és akkor itt vannak az ágyak. Aha. Ugyan tartót ide is teszünk. Jó. Itt majd lehet ilyen, aha. És akkor most ezt? Ó, és akkor ezt tudom költeni, ezt a kudos, vagy mi ez? Jó, akkor egyelőre még nem csinálunk ilyet. Építsük meg. Jó. És nővérkék. Tehát nővér kell ide is. Tehát ilyen csillagokat kapunk, attól függ, hogy mennyire vagyunk jók. Jó. Hát vegyünk fel két nővért. Egy. Hát nem tudom, legyen még egy. Hát. Végül is. Mondjuk lehet, hogy egy ilyenbe elég egy. Most ott ki is ment a... Aha. Vagy kell még egy ilyen nerd station majd. Hát akkor tegyünk le egyet. De a sarokba szerintem még befér. De nem biztos, hogy ezt így kéne. Mindegy, betesszük. Érte is, hogy túl sok nővér van. Na mindegy, biztos találunk majd nekik feladatot. Ja, hogy így lightheaded, áááá. Így már világos. Ebben most sok mindent megállapít, oké. Okay. Lightheadedness. Ez a betegség hivatalos neve. Csak szólok. És hogy érzi ma magát? Hát... Na, ott valami még történik. Mi a problémája? Ja, kell egy deluxe klinik. Akkor gyorsan. Á, itt van. Deluxe. Find a hobby. If you have any suggestions, please send them in. I'll keep you posted on how my search goes. És itt a gép, ami ezt meg tudja csinálni. Itt van a vezérlő. És rakunk kukát, meg tűzoltó készüléket, meg növényt. Jó. Na gyerünk. Á, ide orvos kell. Thomasina Sjöldress. A
kapunk valami díjat. Na nézzük. Az év orvosa, Dee Brisket, remek. Az év nővére, Warwick. Az év karbantartója, meg gondnoka, talán ez a jobb szó. Az év asszisztense. Ők meg nem mi vagyunk. Mennyi van még vajon? Nem halt meg senki, az nagyon fontos. Most Prestigious Hospital, nem mink vagyunk. Ez szomorú. És a páciensek kedvencese. Na remek. Na, itt vagyunk újra a Deluxe Clinicnél, és akkor ide kell... orvos. Is volt ez diagnózis. Hát... treatment skill, legyen ő. Pont bejött a... a diagnózisra. Na lássuk, hogy a Deluxe Clinic hogy működik. Ennyi. Ennyi, srácok. Kész. 8000 dollár egyből bepörgött a számlára. Nincs miről beszélni. És milyen boldogan távozik, nézzétek. Happiness 100%, health 95%. Ennyi. Reméljük a többieket is sikerül így kikezelni. Hát figyelj, most egy fejcsere 8000-é. Nem sok vara. Két és fél millió forint. Ne viccelj már. Na. Ahogy látom, itt még kell egy... kell egy páciens. Még ő kigyógyul, remélhetőleg. Ó, és van egy csillagunk. Szuper. 3 lehetségesből egy. Új kórház. Nem kórház még. Shine, everyone. And if you happen to be in Lower Bullocks this morning, watch out for the gathering of druids down at Grogben's Ring. In a total coincidence, the town will also pay host to a psychology convention today. Should all work out nicely. Oké, és akkor már átjöhetünk majd ide. Uh-huh.
Jó. Hát, még maradjunk itt szerintem egy kicsit. Na. Nem tudom, hogy itt van-e még valami teendő. De lehet, hogy itt ez ennyi. Jó, és itt van egy ilyen map gomb, amivel tudom menni a térképre. Jó. Előléptetés. Studentből juniorba. Ó, kap egy csomó skillt, az nagyon jó. És fizetésemelést, hát... Kiváló orvos. Jó. Na, kellene ide székek. Ahhoz, hogy kétsillagosak legyünk, 25 pácienst meg kell gyógyítanunk, és 200.000 dollárt kell még. De tehát 400.000-ig kell elmenni. Aha, tehát még 190.000 kell. Jó. Viszont ha elkezdünk építkezni, akkor nem tudom, hogy ez nyilván lentebb fog menni. Nem baj, teszünk ide pár széket. Hogy túl sok orvosunk van, hát már mindjárt megoldjuk ezt. Majd nem kirúgjuk, hanem... hanem építünk még egységeket. Hát igen, mondjuk ezek itt eléggé rohangálnak. De nem baj, akkor... mi is van ugye JP's office? Does the keyboard feed on them? I don't know. No one knows. Oké. Nem tudom, hogy lesznek-e ennél többen. Te itt mi csinálsz? Ez a recepcióra vár. Be. Józsi bácsi az oké. Jó. Hát nagy várakozás nincs amúgy. Ilyen nővér is van, orvos is van. Bad face. Ezek rossz arcúak. Hát nem tudom, lehet akkor itt már nem van teendő. Kb. Ezeket kéne megvárni. És akkor leszünk két csillagosak. És akkor megvárjuk, hogy megnézzük, hogy mi kell az, hogy három csillagosak legyünk. Viszont ezt itt gyorsítani nem nagyon lehet, mert hát annyi páciens jön be, amennyi bejön. Jó, akkor lehet, hogy csak átugrunk abba a másik helyre. Amíg ott azt a 21 néhány pácienst kigyógyítják, addig mi ezzel foglalkozunk. Jó. Azt mondja, hogy itt Lower Balogs-ban van egy nagy probléma, mégpedig az, hogy a lakosság nagy része azt képzeli magáról, hogy rockstar. És hát igen, ez csak a pszichiátria miért tudja kigyógyítani. Jó, tehát ilyen végzettségi orvosok kellenek. Oké. Okay. Jó. Na ez JP's office. Jó, tehát ezzel nem foglalkozunk. Akkor viszont se budi, se staff room, semmi nincs. Úgyhogy akkor még mielőtt a
pszichiátriára térne a sor, építünk budit. Oké, meg építünk staff roomot. De inkább ide. Nem ide. De itt is itt az ajtó, mondjuk itt lehet, hogy nem lóg bele. Itt pont jó. Ide tesszük az ajtót, ide pedig az üléseket, egy szófát, csak hogy ilyen fancy mondjam. Öltöző szekrény. Kuka. Mindjárt... jó, ez egyelőre rendben van. És akkor most már tényleg megcsináljuk a pszichiátriát. Nem kell, ez olyan nagy vagy kell. Ilyen ekkora. Itt lehet bemenni. Eat some briny brittle. Parosszék. The taste of the sea right in your mouth. Valahogy így szokott lenni, ugye? Ide teszünk egy ilyet. Kukát ide. Mondjuk lehet, hogy ezt... Fene se tudja. Növény. Az legyen sok. Poster. Nem rakunk ilyeneket. Jó, oké. Viszont ide kell olyan orvos. Ó, van egy másik kórház. Hát, hogy ilyen... Hát igen, olyan cég, aki kórházakat üzemeltet, aki megmondták az engedélyüket, hogy pszichiátriát üzemeltessenek, ez ide küldeni a betegeket. Jó. Oké. Okay. Akkor kell... És itt a pszichiáter. Oké. Okay. Ezt föl is vesszük és ide dobjuk. Te Jóska, itt mi csinálsz? Vagy Gizi. De... Na és akkor itt vannak a rockstárok. Jó, rendben van. Na, és akkor itt ki is gyógyult a fickó. Tökéletes. Na, akkor te menj vissza a GP's office-ba, légy szíves. Itt azért vannak. Nem tudom, hogy építsünk-e még egy ilyet. Ez lehet nem fog kelleni, meglátjuk. Egyelőre jó ez így.
még egy pácienst ki kell gyógyítanunk. Tökéletes. Ó, kell egy gyógyszertár. Azt mondja, hogy új betegség. Verbális hasmenés. A betegség, amelyről az emberek képtelnek abba inni a beszélgetést. Gyógyszertár kell. Hát jó. Építsünk gyógyszertár. Tehát upgrade-eket adott nekünk ez a Bungle Technologies. Aha, a gyógyszertárba a drug mixerre, illetve a házi orvosi rendelőbe a... Ugye ez a General Diagnosis-ba, az nem a házi orvosi rendelő, ez az Easy Scan. Jó. Level 2. Upgrade. 37 nap, akkor addig nem lehet használni. Viszont ide kell egy nővér. Mondta, nincs, ami kéne nekünk. Egy. És jó lesz az ott. Jó, ott már be is megy a páciens. Oké. Jó, rendben van. Jó. Na, itt General Diagnosis-ünk nincsen. Akár csinálhatnánk is egyet. Bella Turbo. Hát mondjuk mindjárt lesz egy újabb. Addig akkor megnézem, hogy hogy lehet ezt upgrade-elni. Oké, és akkor itt jön a gondok. És itt... You're listening to Nigel Bickleworth. Hát végül is... Így is jó. Welcome back to your favorite radio station with the vastly overqualified Sir Nigel Bickleworth. I'm here to inform, to entertain, and to bring some small measure of sophistication to your power, ez a neve. Should any of you have any requests for popular tunes, as I believe people like to call them, do not hesitate to repress that impulse. I have no intention of playing any of that drivel. Majd ezt is upgrade-eljük, csak most ez kell, majd ha ő végez, akkor megcsináljuk azt is. Lánykori neve Szergej. Igen, Miska lehet. Addig viszont nézzük már szét, mert... Aha.
Jó, felveszünk egy nagyon kezdő gondnokot, csak hogy legyen, aki locsolja a virágot, amíg ő itt dolgozik. Illetve kellene pár gép, mert itt van egy ilyen italautomata, de snack automata nincsen, ahogy látom. Úgyhogy akkor ezt ide leteszünk egyet. Oké. Jó, hát növények vannak, ahogy látom. Itt is van egy... Kukák nincsenek, de itt van egy. Hát akkor szerintem aránylag ez is rendben van. Ugye kész az upgrade is. Jó, upgrade megvan, új technology. Jó, hát tűzoltó készülék van, van a szobában, úgyhogy baj nem lesz. Extract a pen. Ez az új gép neve, amit a Bungle Technologies adott nekünk. Szóval ez a eszköz arra jó, hogy ki tudják szedni a nem várt konyhai eszközöket. Erre kíváncsi leszek. Oké, aha. Jó. Tehát szépen növekedni kell a kórháznak, és kellene egy újabb darab, tehát egy újabb terület itt a közelben, hogy tudjunk terjeszkedni. Ó, oké, tehát tudunk új épületeket is. Oké. Kéne ward elfekvő, vagy osztály, nem is tudom, hogy nevezik ezt talán osztálynak. Lazy Bones. Igen. Oké. Oké. Ah, tehát neki van ilyen Lazy Bones. Jó, építünk egy osztályt neki. Hát nem neki. Hova kéne? Hát... Szerintem ide tegyük. Itt jó lesz. Ward. Tökéletes. Szerintem ide találták ki. Jó, ide tesszük a... Hát nem biztos, hogy a legjobb elrendezést alkalmaz. Jó. És hát öltözőn szekrény nem árt, ha van. De akkor nem tudod bemenni. Vártesszük ide. Horoltó. Jó. Hát nővér ide kell, mert csak egy van. Egy kettő. Veszünk fel a nővért. Már is. Így is van. Jó. Oké, upgrade-elni kéne a drug mixert, itt azt kéri. Jó. Mindjárt. Azt mondja, hogy gyógyítsunk meg 3 pácienst a Pence Lab-ben. Na, erre nagyon kíváncsi vagyok. Ezt letesszük ide.
Mondom, tesszük le ide. 4x4-es kell. Hát... akkor szerintem átrakjuk a budit. Így van. Átrakjuk a budit. És akkor ide rakjuk le a penszelebet. Nature communes for sick people with more sense than money. Fortunately, I have equal amounts of sense and money. Okay. Más nem kell. Please try not to panic. És ide is orvos kell. Orvosunk. Hát fölveszünk egyet. Nem akarok nagyon túlköltekezni, de... treatment skills, nekünk pont az kell. Úgyhogy akkor... Tehát a pasasnak... ráragadt a fejére... Hát ott mi történt? Hát végül is. Meggyógyult. Oké. És boldog vagy? Tökéletes. Ó, itt is van ilyen... akkor neki is kéne ilyen deluxe klinik. Oké. Na, van itt egy promotion. Azt mondja, hogy internből junior. Oké. Kell egy deluxe klinik. Mindjárt. Új betegség, Bogwarts. Tehát ez egy bőrbetegség. A mocskos budik okozzák. És gyógyszer kell. Vagy boszorkányság. Hát a kettő közül valamelyik. Oké. Okay. Másik új betegség a Portishead. Tehát a testet és a lelket támadja. Tehát eddig azt hitték, hogy a tengeri levegő okozza, de most már tudják, hogy az, hogy Portisheadben laknak. Jó, és a wardba küldik őket kezelés. Remek. Jó, tehát akkor kéne egy deluxe klinik ennek a fickónak. Hát olyan ide fér, szerintem nem fér ide. Úgyhogy... picit alakítunk. Méretezni nem lehet. És akkor szerintem ide már ide fog férni a deluxe klinik. Így van, szuper. Orvosunk szerintem van elég. Nagy tömeg itt nincs azért. Jó,
ide rakunk le székeket. Jónak tűnik. Jó, és pár virágot ide ledobunk. Drágmixert upgrade-elni kell. Jó, meggyógyítjuk ezt a pasast, és akkor utána upgrade-eljük a drágmixert. Mindig elfelejtem. Lássuk vele, mi történik. Oké. We now bring you this segment, Sir Nigel Reviews. Today I take a look at the new fine dining establishment, Le Soufflé Triste. And what a delight for the experienced palate this is. The scrambled eggs on pickled toast are particularly good. I give it 4 salt shakers. Nővérje, és akkor így mutatja, hogy a XP-ben hol tart. Asszisztens. Itt lehet, hogy tehát kéne még egy váltás. Hát ők szerintem rendben vannak. Nővérke. Igen, ő itt fáradt. Orvosok is. Páciensek, oké. Hát itt ez alapvetően rendben van. Mondom, hogyha itt ezek nagyon lemennek sárgába, akkor figyelni kell, hogy valami hiányzik. Betegség. Akkor itt vannak a cure rate. Ja igen, jó, hogy még nem volt. Aha. Ineffektív? Mi a fele? Treatment failed. Ez szomorú. Fölvesszük. És akkor ő akár elmehet pihenni is. Most pont van ott valaki, úgyhogy akkor addig lehet, hogy nem kéne. Jó. Megküldtük pihenni. Meglátjuk, hogy lesz a hatása. Jó. Na, egyelőre rendben vagyunk. Kell a hatos szint, meg kell még egy épület, de megnézem, hogy van-e mindenünk. Hát van. Jaj. Jó. Vele mi van? Lazy Bones. Aha. Hát ott jó volt a Q rating szerintem. Nem ez illness. Hát egyből egy. Pontosabban kettőből egy. Our reporter on the field, Sally Fig Blanket, has just returned with her camera crew from another field trip.
As to what she was reporting on, I can say nobody tells me anything. Kérdés, hogy mi lehet a gond vele. Jaha. Nagyon rosszul van. Shit. Hát őt nem sikerült meggyógyítani. Ez szomorú. Hát ez benne van a pakliba sajnos. Jó, de nézzük, hogy vannak-e valami, vannak-e üzeneteink. Jó. Tehát 4 pácienst kell kigyógyítani. Ebből a Mokstar betegségből volt egy ilyen outbreak. Oké, és hogy 4 pácienst küldenének ide. És 180 nap alatt kellene meggyógyítani, őket küldjétek. Jó, és egy előléptetés juniorból rendes. Jó. Ah, és itt jön a mentő. Lehet, hogy ők hozzák ezt a 4. Bejön a saját lenni. Jó. Aha, értem. Túl sokan várakoznak. Kéne még egy ilyen office. Jajajaj, nagyon sokan várakoznak. Ó, és itt jönnek a sürgős esetek. I know you. You've always wanted a place to call your own. Good morning. Somewhere that somehow mixes the cool of the city with the calm of the countryside. Welcome to Camouflage Falls. Coming soon to Two Point County. Jó, JD's office-a valamit viszont mindenképp csinálni kell. Viszont ide már nem fog férni, az biztos. The administrator can hear me, I'd like a raise. Még a bemondó is fizetésemelést kér. Jó. Na akkor ez rendben van. Várjuk meg, hogy itt ez rendben hogy lezajlik-e rendben. Egy szellem visszatért, de szerencsére nagyon pró a gondokom. Greeny Power első osztályú. Jó, még egy van éppen kezelés alatt, ő pedig még várakozik. Hát időnk még van szerintem. Bőven van időnk.
Awards, most nem érdekel. Jó, ez rendben lesz akkor szerintem. Még bőven van időnk. És ő is most meggyógyult, és még ő van hátra. Hát ez szerintem sikeres lesz. Legalábbis ha meggyógyul. Hát remélem. Túl sok nővérünk van. Te kérnél fizetésemelést, ugye? Nem. Ez lenne egy kérése. Jó, így adják ki a challenge-et, oké. Tehát 100 000 dollárt kéne keresni, mert szeretné egybe látni ezt az összeget. 90 nap alatt 100 000 dollár. Hát, megpróbáljuk. Staff promotion, junior assistantből rendes assistant. Hát, regjen. De sokat dolgozol amúgy is. Őróla van szó. Pandora Dynamite. Jó. Na, és úgy látom, hogy nem, őt nem sikerült meggyógyítani. Patient to treatment. That's patient to treatment. A szomorú. Hát akkor ez lehet, hogy így fail. Na, szerintem ide lerakunk egy ilyen JD's office-t, vagy GP's office-t. És ide átrakjuk ezeket a székeket. If you found yourself at a loss as to the correct usage of the English language, you may enjoy my popular guide to good grammar. A public service I perform with no shortage of humility. I would do one to proper enunciation as well, but I fear your underdeveloped vocal abilities would make this quite impossible. Jó. Teszünk le székeket, csak... Ide felhúzunk egy ilyen GP's office-t. Ez nagyon, nagyon kell. És kell orvos is így akkor. Neki van motivációja, az jó. Diagnostics, ward management, nem biztos, hogy az kell. Mindig kell ide egy tapasztalt orvos. Elfővettem egy nővért. Oké. Monty Trout. Keszeg. Ő mit tud? Treatment? Nem biztos, hogy a legjobb. Itt Diagnostics kéne. És felveszünk egy Diagnostics. Bins will become full. Na jó. Oké, majd kiforogja ez magát, bemennek azok majd a jó helyre. Teszünk pár széket. Oké, és
az earning az alakul. Hát szűken. Nem pörög azért úgy, ahogy kellene, de... De hát ha... Meg 30 nap van és még nem vagyunk a felénél. Hát lehet, hogy nem lesz meg. Ami szomorú. Hívunk egy karbantartót. Ez egyelőre jónak néz ki. Hát nem lesz meg szerintem a pénz, attól tartok. Felejje meg. Újabb promotion. Na, orvos. Celeri emelés. Oké. 4-ből 3-at sikerült. Akkor elvileg megkapjuk a izét. De már építettem egy másik GP's office-t. Csak ott éppen nem volt orvos, gondolom. Na jó, várunk most egy kicsit. Jön egy orvos a pszichiátriára. Nem lesz meg a pénz, felejje meg. Ez szomorú. És nincs elég orvosom, értem. Hát akkor vegyünk föl. Pszichiáter, treatment. Nem árt, ha van. Camilla Milk. GP. Diagnostics. Elletve a saját. Hát, mondjuk egy pszichiátria van. És pszichiáterből van. Ő is valami... Ja, ő challenge-et a... Ja, ő a jó pszichiáter. Hát vegyünk fel egy GP-t. Vegyük fel Camilla Milk-et. Diagnostics, ja. Lehet hitelt fölvenni. Hát most ez nem fog kelleni. Jó, na milyen challenge van itt? Level 4 staff room. Hát ez most hanyas? Level 2. Please clean up after yourself and others. Hát nem tudom. Tegyünk ki képet. I have only one word to say to you today. Trousers, people.
trousers. They ought to be worn. 235 kudoszunk van. Sunburn and Noblini syndrome. Take heed, dear listeners. Dobjuk le. Emelkedik a szín. Lámpa. Az nagyon sok. Ne ez legyen. Egy babzsák. Ezt bedobjuk ide. Mi van még itt? Aircon. Hát az az igazság, hogy 110 kudoszunk van. Hát egy jókát biztos beteszünk. Egyértelmű. Csak hova? Ide be tudjuk tenni. Honnan fér be? És még van 60 kudoszunk, abból egy dolgot még tudunk szerintem venni. Hát... egy klíma. Ettől nem lett level 3. És nem tudom, hogy mitől lenne az. Tárakjuk minden vacakkal. Ember. Hát jó sok mindent lehet ide. Hát kéne kudosz, az meg ugye nagyon van. Hát ezt mondjuk meg tudjuk állakulni, mert nem hiszem, hogy ez olyan. Talán működik is. Hát nem tudok más letenni. This is Ricky Hawthorne on Two Point Radio. This is Ricky Hawthorne bringing talk, music and news to the whole of Two Point County. And if you're listening to us from the newly opened hospital, just turn up that volume because nothing drowns out the sound of sick people like the voice of a world-class DJ. Coming up next, 42 hours of music from the background band. Enjoy! Jó. Mondjuk, ha nagyobbra csinálom, azzal is már... Nem, hogyha ezt elég hozzám. És akkor ilyen nagyobbra csináljuk. Akkor itt. Itt lehet, ugye? Hát nem lehet sokkal jobb. Még egyet tudok erre hozni.
Ja, az ablak. Meg a kép. Ha? Azt átkerül. Itt a székek is. Hát ezeket letesszük ide a falra. Mindegy, amúgy. Ja, még itt van egy. Még mindig nem level 4. Hát nem tudom, tegyünk még bele, akkor... Ezért... Üléseket. Most sem már nem tudom mit kitalálni. Igényesek ezek az orvosok. To myself all week, which is uncanny because I mindjárt meg lesz, csak még kell bele majd egy valami. More catchy music coming right up. Ja, nem tudom, még egy növény. Nem, az a baj, nem tudom hova tenni. Ide. Akkor még egy, mondjuk egy ilyen posztert kirakunk, még egyet. Tökéletes, meg is van. Jó. Nem kicsit overkill, de hát istenem. Jó, na most nézzük meg, hogy a kórházza mi a helyzet. Jónak tűnik, de vannak kérdések. Publicity update. Okay. Van egy VIP patient. Valami baj van, nem tudjuk mi. Küldjétek. Staff challenge. Level nézte. Ja igen, ez hogy meg, hogy ez sikerült. Oké. Okay. Maybe even clean up the vomit. Igen, hogy feltakarítsuk a rókákat. Attractiveness-en kéne javítani. Hát most 63%-on van. Hát talán nem lesz olyan nehéz. De akkor veszünk pár dolgot. Leteszünk ide egy lyukát. 1%. Ez így ingyen van szinte. Mondjuk kellenének, hát székkel nem ártan egy pár. Tetszünk pár parot ide. Nem biztos, hogy pont a budihoz kéne, de... Oké. És akkor... ilyenünk van. Kukák nem nagyon vannak. És akkor pár posztert is kirakunk. Ez is javít a dolgokon. Need some extra dough. Call Smell My Cash.
because an 80% interest repayment rate is nothing to sniff at. Smell my cash. The desperate solution. More 2 Point. More often. This is 2 Point Radio. Nem jó, amit le tudom tenni, most kudoszunk nincsen. Eye-test poster. Hát ez egy ilyen, azért csak meg kéne. Hát ez is javít valamit. Viszont így más nem tudunk most. Jó. Lehet, hogy kéne még egy olyan személyzet. Ebből csak kettő van is. Hát igen. Mondjuk a happiness-e van gondolom a energy-vel. Majd segítünk. Asszisztens kéne. VIP vendég. A gond. Van mérges valamiért. Tehát ez szemét van eldobálva. Hát csak fölveszek még egy ilyen gondokszerűséget. Speed. Hát... a motiváció fontos. Na hát remélem ez javulni fog a... attractiveness. Itt javítani kéne. Na, ezt is. Na, most jó. Határeset. Meggyógyítottunk 100 pácienst. Az igen. Mindjárt ránézünk a térképre, csak eddig rendben van. Itt van a VIP is. Quest. Reméljük működni fog. Itt most lesz egy kis sorbanállás. And the news today. Conditions at the Rotting Hill Hospital are getting worse every day. Apparently patients are just as likely to die from sinkholes and crumbling ceilings as any diseases. At least that'll keep the queues down. Pszichiáter végzettsége. Ez nagy ninja, de mindegy. Legyen, mert nem fáradtak az orvosaink. Hát igen. Nem fáradtak. Hát nővérkék táreset. Asszisztens. Hát ő majd pihen, mert kettő van. Jó. Hát reméljük jó lesz így már. Kösz Miska, hogy szólsz. Hát ott a fickót nem sikerült sajnos meggyógyítani. Jó. De nem tudom, hogy ők... Hát megy fölfele ugye a attractiveness. Megnézem, hogy a növények hogy állnak, mármint hogy... Hát... ilyen jó kis heatmap-et kirak nekünk. Miért nincs? Rakunk egyet. Ó, oh, és meg is van. Akkor növényeken múlt a dolog főleg. Ah, szuper, szuper. Jó. Na.
Staff promotion, staff challenge. Így van, akkor ez sikerült. És van egy promotionünk, doktor consultant. Emeljünk? Persze, hogy emeljünk. Oké. Na, alakulunk. Ezzel meg mi van? Ó. Hát, Istenem. Jó. What a smashing day for a bit of gardening. I mean, who doesn't like gardening? Digging up a bit of soil, sticking your hands in a bit of manure. Oh, I can almost smell it now. No, wait, the sewage pipes burst again. No, my mistake. Anyway, keep those fingers green. In progress. Úgyhogy valami biztos... Ja, itt van. Tehát ez a blazer. Tough skill. Az baj. Wardba 3-on várnak. Hát előre hozzunk. Nincs valami jó állapotban. Ó. Na megint a Healthcare Award. Na lássuk, nyertünk-e valamit. Az év orvosa. Az pont nálunk van. Szuper. Ez a legfontosabb díjamunk. Az év nővére, ő is nálunk van. Eddig szuper minden. Hát az év karbantartója nem nálunk van, de ezt azért tudjuk. Az év asszisztense, ő nálunk van, Pandora Dynamite. Szuper. Az év alkalmazottja, ő is nálunk van. Az év alkalmazója, bocsánat. Munkáltatójának csak ki még. Hát nálunk volt halál sajnos. És mi vagyunk a Reiner Prestige kórház. Az zsír. Patient's choice. Ennyi. Mi vagyunk a páciensek kedvenc kórháza. Hát egyedül a janitor. Ott azon a fronton javítanunk kell, meg volt halál. Eset sajnos. Ezeken kell javítani. Career goal achieved. Hát kerestünk 1 millió dollárt már is. Hát ezt tudom, akkor kórházat nyitani. Úgyhogy ez ilyen gyorsan megy. Jó. Hát itt még mindig kezelik a... Nekem ez a staff skill, ami egy kicsit olyan... aggasztó. Treatment. Én már megvan, hogy mi a baja. A nővér kellene. És nem diagnosztik, hanem treatment, de ez a baj, hogy ő meg junior. 47, de hogy áll? Jelenesszés.
Hát végül is 10-ből 7 meggyógyul. Az azért biztató. Meglátjuk, reménykedjünk benne, hogy rendben lesz. It cost me a month's wages, but I'm finally starting to feel the effects. Still can't eat gravy though. És pont meggyógyult. Ez szuper. Így van itt a special report. Köszönjük. Kaptunk 10.000 dollárt, meg 10 kudoszt. Ez szuper. Na, akkor már csak annyi van, hogy legyen még egy épületünk. We might have too many janitors. Amúgy is már elegem volt belőlük. Ő fog hamarabb szintet lépni. Hát nem rúgjuk ki. Azért nem, mert majd mindjárt veszünk egy új épületet. És oda fog kelleni. Úgyhogy akkor nem rúgjuk még ki. Ezt most megúszta. Viszont átnézzünk a másik kórházba. Itt mi a helyzet? Sportba. Mert itt elvileg... Ja, ez akkor megáll. Értem, akkor nem megy tovább. Jó. Itt akkor ezt a kettőt most megcsináljuk. Micsoda bemondások. Jó, akkor pár dolgot upgrade-elünk. Például ezt. Illetve az Easy-scan-t. Ezek rendben vannak. Jó. Itt hospital to level 6. Na itt egy promotion rögtön. Student by junior. Hát csapassa le. Oké. Na és akkor kéne még pár szoba. Ja. Így is vagyunk. Staff-al. Asszisztens és janitor egy van, nem valami sok. Nőcből lehet, hogy kevés van. Úgyhogy abból veszünk föl. Bár mondjuk ide kell egy nővér, ide. Ide kettő. Ide is kell egy. Hát akkor veszünk. Grand Pussyfoot. Föl vagy véve, ezzel a névvel egyértelműen. Kéne orvos. Itt fölveszük, hogy a szintünk emelkedjen. Jó, több a kiadásunk, mint a bevételünk. Ez gond. De semmi baj, mert... mindjárt javítunk ezen. Csak építeni kéne még fel. Hát, őt se sikerült meggyógyítani. Mindegy, a lényeg, hogy építeni kéne még... egységeket. És akkor lesz bevételünk. Deceased patients are reminded that there's nothing here for them now. If you're feeling ill, the last thing you want to do is pump your body full of cheap artificial medicine. So stay at a holistics hospital, where our natural remedies are so expensive, they just have to be good for you. Holistics, where you can only hope it sticks. Loving Two Point County. This is Two Point Radio.
jó, és... Ó, ott a szellem. A ghost has been sighted in the hospital. Ezt egy gondoknak el kellene kapni. Mondjuk ez a baj, hogy csak egy van. Hát akkor veszünk fel. Na lássuk. Ilyen szellembefogási képességgel. Ennyi, fölporciózta a szellemet. És rendben vagyunk. Szent News. Oké, szellemek vannak. Na, itt egy challenge. Tehát a ilyen rossz harcokat kellene meggyógyítani. Öten vannak. Jöhetnek. Hát még nincs sok ágy. De ezt is építünk. Amúgy is akartam. Szintet is lépett a kórház. Hát igen, Miska, szellemírtók az... az ilyen. Na, és akkor itt vannak a... vészhelyzetes... emberkék. Ebben ők most akkor át is jönnek ide. Jó, csak ott elvileg el is tudjuk őket kezdeni kezelni. Így van. Ó, mindegyik elő van a Q-ba, úgyhogy... őt már szólították is. Ah, szuper. Jó. Jó. Működik a dolog. Finance-t. Oké, tehát itt írja, hát mutatom, hogy a az utolsó, utóbbi három hónapban 26 ezer dollárt kerestünk pluszba, mármint hogy igen. És úgy néz ki, hogy fölfele megyünk, bár nem túl beszédesek ezek a grafikonok, de szerintem több a bevétel, mint a kiadásunk. Igen, hát itt volt egy kis probléma.
profit per loss. Hát a revenue a lényeg, nem? Szerintem az. De mindegy. Jók vagyunk, minden megy úgy fölfele. Az expenses meg kicsit úgy lefele. Szerintem rendben vagyunk. Oké, és na. Jó, ezeket őket itt megpróbáljuk meggyógyítani. Reméljük aránylag képzettek a nővérek, úgyhogy szerintem rendben lesz. El is meghalt. Pedig ez egy jó orvos. Mondjuk diagnostic skill inkább. Na, hát ez így alakult. Jó, hát akkor már csak ezekre várunk, és akkor meg lesz a két csillag. És akkor ha megvan a két csillag, megnézzük mi kell a három csillaghoz. Szerintem megint csak patient, meg earnings. Na már három meggyógyult ezek közül, és akkor ez a kettő, amíg egy itt, aki alszik, egy pedig itt, aki éppen ő is meggyógyult. Na hát akkor már csak ez az egy van itt. Headlines, lottery winner Arthur Compass has announced winning the jackpot hasn't changed him one bit. He made this announcement floating over Croquembouche in his new gold-plated hovercraft, just like he's always done. Megvárjuk. Oh, kaptunk egy levelet. Ó, és itt a két csillag, szuper. Na nézzük, mi kell a háromhoz. Hát nem is olyan sok. Kell 30 pácienst kell meggyógyítani. És kell 400.000 dollár. Meg a kórház értékének 750.000 dollárnak kell lennie. Jó. Szerintem pont sikerült. Nem, pont nem sikerült. Hát ez szomorú. Kifutottunk a 90 napból. De mindegy, sikerült. Amúgy. Na még egy promotion. Nővér. Juniorból. Rendes. Picit megtudtuk a bérét. Jó. Na, nyilván ahhoz, hogy a kórház értéke növekedjen, ahhoz kellnek egységek. Feltételezem én, tehát ilyen termek, meg ilyesmi. Azt nem tudom, hogy lesz-e ettől több páciens. Asszisztensünk nincsen, csak egy. Őt fel kell vennünk egyet akkor. Mondjuk őt. Le is tettük.
sok orvosunk van. A vissza is jött. Hiú. Na mindegy. Jó, akkor mondjuk még egy recit nem akarnék csinálni. Mondjuk mitől növekedett még ennyire most a value? Na valamit én itt nem értek. Azt mondja, hogy hospital value. Hát ez így megy fölfele, oké, de mitől? Fogalmam sincs. Hát akkor ez elvileg az earninger is megy. Megan Purse has sent in a very thorough quote for today's nice words of the day. Remember that you are strong and blessed. That to live is to learn. And that all bad things happen for a General Diagnostics. Good ones come to those who wait. That's a lot of nice words, my friend. Pszichiátri az ide nem kell. Szerintem. Staff room van, toilet, deluxe clinic. Hát, penszlebb. Azt nem tudom, hogyha építek egyet, akkor jön-e olyan páciens. Próbáljuk ki. Most a value viszont lecsökkent. Nagyon érdekes. Mindig kíváncsi vagyok, hogy ide jönnek-e akkor ilyen páciensek. Elvileg az lenne a logikus, ha jönnének. Lehet, hogy... igen. Hát megint nem sok van. Teszünk rá pár. Jó, az... Mindig jó. Itt még egy kicsit ritkás, de... Meg ide kéne még egy belőle. De meg így sincs. Szomjas. Nővér. Hát kicsit fáradt. Szomjas. Nem jó. Na, az ablak elé tegyük. Lehet, hogy nem fognak jönni ilyen edényfejűek.
Még több páciens jön majd ide. A szuper. Igen, nő a reputation. Az a szuper lesz. Na hát meglátjuk, hogy jönnek-e ide majd ilyen. Meglátjuk. Hello Caprioli. Szia, mi újság van? You're listening to Harrison Wolf on 2 Point Radio. You're listening to 2 Point Radio with your resident weirdo, Harrison Wolf. Stay tuned for some great music. You never know, we might get lucky. Snack. Ez még tricks. Hát ez furcsa. Itt is van itt az automata. Health inspection. Na nézzük mi ez. Ó, egy ilyen ellenőrzés. Oké, jöhet. És van egy pharmacy emergency, Hogwarts-al jönne 5 páciens. Jöhetnek. Hát igen, mert pont most javította meg mondjuk a drug mixert a maintenance, úgyhogy... Ah, szuper. Ó. Hát... Sok sikert a térműtéthez kapja, Uli. Jól emlékszem, hogy ez valami esésnek még a maradványa. Mint hogyha valami rém lenne, hogy volt valami ilyesmi. Hát a tárgyfelvétel meg a szokásos. Ilyen az, aha. Hát, jobbulást kívánok. Okvetlenül. Hát nincsen semmi. Itt minden rendben, készülök az új fél évre. Szokásos lelkesedéssel. Mindig olyan lelkes az ember, amikor új arcok érkeznek. Hát kérdés, hogy meddig fogjuk őket fizikailag személyesen látni. De hát ez már más kérdés. Mondom, én szeptemberben mindig lelkes vagyok, hogy jönnek az új hallgatók. Hát az ének olyan sok régivel nem találkozok. És ez nem azért, mert hogy nem bírom őket, csak... Hát érted, mire gondolok. Hát igen, ilyen Caprioli van ilyen is. Nincs elég budi? Van ott, hát lehet, hogy csak egy ilyen infó volt. Van ott budi. Akkor viszont lehet, hogy nincs. Na én itt szóval én mindig lelkes vagyok így a fél év elején.
aztán meg hát ugye a tanév elején is általában. Aztán a tanév végére azért elfárad az ember persze. Én nem sikerült meggyógyítani. De hova kóváljunk meg? Na mindjárt. Hát Caprioli, vannak itt régi motorosok, igen. És a menek ilyen 20. meg 23. fél évét kezdi. Hát, amíg a rendszer engedi. Na, új betegség. Head crabbedness. Tehát a fej rákosodás, de úgy rák, hogy a rovar. Nem, a rák nem rovar. Tehát az ízelt lábú. Erre kíváncsi leszek. Már ha ez a kreb, ez az. Oké, és na, talán meg lesz ez a... ez a vészhelyzet itt. Ő most van, most remény már gyógyul. Ő itt vár a Q-ba, de miért második? Hát hozzuk az elsőre. Aztán meglátjuk. Lehet amúgy az Caprioli. Vagy ilyen alien utó gondolat. Köszi para. Itt kiszáradok a végén. Na, közben úgy néz ki, hogy a Health Inspector is. And there's no getting rid of her. Hát, úgy boldognak tűnik. Majd meglátjuk, mit ír rólunk. Na, őt még jó lenne meggyógyítani. Úgy sokan várnak amúgy a gyógyszertára. Lehet, hogy ide építünk egyet. Szerintem ide még pont befér. Stream Jasmine Odyssey today on Bungle Music. Hát akkor már inkább ide. Ja. Ajtó mindenképp kell. Hát azért nem para, iszok én egész nap, csak ilyenkor tényleg sokat. Hát, igen, viszonylag sokat. Mikor, hogy akkor itt tudtok lenni. Ide pár széket. Nézzük az üzeneteinket. Inspection report. Elküldte a jelentés, 30 oldal, szóval nem olvastuk el, de a konklúzió az el, hogy jelentős eredményeket értünk el. Kiváló minden. Szuper. Spectacular. Ennyi. Minden szuper. 30 oda, nem olvasjuk, 30 oda már nagyon sok, de megnéztük a konklúziót, minden szuper.
Jó, itt sikerült ugye ez a special report is, tehát itt a 5 bogvárcos páciensből 4-et meggyógyított, remek, és mindig a fekete leves, asszisztensből senior assistant. Hát. Na, jók vagyunk, már csak 100.000 dollár kell a 3 csillaghoz, és a value-ból se kell sok. Úgyhogy rendben lesz. Tárgyfelvétel. Uh-huh. Hát igen, nem tudom, amúgy régen volt ilyen... ezt lehet, hogy nem el szabad mondanom. Egy ilyen böngésző... hát nem is tudom mi annak a neve, ilyen plugin. Amivel lehetett javítani az esélyeket ilyen dolgok terén. Ugye lehet ezt nem el szabad mondanom. Azaz para, én nem merem kimondani. Na még egy tovább, nurse-ből senior nurse, persze, ez növeli a reputációnkat. Meg a szintünket. Lucsajok meg 100 növény. De ezek hol vannak, ezek az achievementek? Career. Itt van. Ursus patient. Oké. Ön 1 millió dollár. Oké. Azt mondja, hogy itt a 10 millió. Hát ez sincs már olyan messze. Ja nem, 8 millió remaining. Oké, akkor még messze van. Oké. Oké. Javítsunk meg 100 gépet. Locsoljunk meg 100 növényt. Jó. Hát van még itt mit csinálni. De jön még most vissza. Hát Caprioli, amúgy ez így nagyjából így szokott lenni. Ahogy mondod. De amúgy érdekes, mert annyi hely mindig van, minden tárgyból ájhallgató van. Csak ugye az a gond általában, hogy ugye óra rendütközés van. De nem tudom, szerintem azért a legtöbb oktató rugalmas ebbe, tehát ha most egy-egy ilyen hallgató van, akinek hát bejöhetnék esetleg másik laborra, hát szerintem olyan nagy problémát nem fog okozni. Inkább sokszor az szokott, hogy ilyen embertelen időpontban van, mint egy csütörtök reggel 8, meg péntek délután 4. Mondjuk az tényleg szívás tud lenni. De ezzel van itt valami. Mint már szerintem a második vagy harmadik páciens hal meg. Ide hívok egy javítást. Te pedig haver. Hát azért ki nem rúgjuk, de mennyi pihenni. És akkor itt lehet az, hogy mit csináljon. Amit meg akartam nézni viszont, hogy... hát igen, ide nem jön ilyen páciens. Hát igen, mondjuk a munka is szívás tud lenni Caprioli, persze. Igen, de ez nehéz téma, mert... tudod, most egy nappali szakos hallgató vagy... tudod, ez a vagy munka, vagy nappali szak. Vagy nappali... mi az? Tagozat? Igen. Tudom ezt így elő is kifejezni, de azért ebbe is van valami, hogy... Nem jó a nappali, akkor megy át levelezőre. Már ha nagyon nem jó. Tudom, ez lehet, hogy furán hangzik egy kicsit, de... ugye az elvet érted, remélem. Na már csak 30.000 dollár kell, azt már megvárjuk, és akkor meg lesz a 3 csillag itt.
Mi a promotion? Hát ezt is persze. Hát igen, mondjuk a online oktatás az most ilyen vegyes lesz egyelőre, úgy tűnik. Bár majd meglátjuk, mert hivatalos utasítás még nem érkezett. Addig meg nem akarok tippelgetni. Na, mindjárt meg vagyunk. Hát, amúgy kapjuli, ez könnyen lehet, Úgy pár hétig megy így, aztán... Hát, meglátjuk. Nekem személy szerint amúgy mindegy, mert amúgy is a Bathrog is hát a nagy része itt fog menni. Nyilván a rendes laborokon is lesz oktatás. Tehát tényleg az lesz, de hogy ne kelljen 5-6-szor elmondanom egy héten ugyanazt, ezért itt fog Twitch-en menni reggel, szombatonként délelőtt. 9 körül. És meg is van, Freestyle Hospital, tessék. Na ezt, ahogy szokták mondani, kivittük. Úgyhogy ez meg is van. Oké. Jó, hát egy csomó achievementet most itt bezsebelünk. Oké. Jó, úgyhogy ez a map, ez megvan. Jó, ránézek gyorsan a achievementekre. Jó, megvan. Na és akkor itt ez megvan, 3 csillag. Hát, Caprioli, az a baj, a 10-kor kezdünk, nem biztos, hogy végzünk ebédig. De meglátjuk. Na nézzük, hogy itt mi a helyzet. Ugye így akkor a Hogsports megvan, tehát az rendben van. És akkor ez a következő, itt még csak egy csillagunk van. És itt az lenne a következő, hogy építkezzünk. Jó, hát erre még rápillantunk, hogy ezt hogy lehet. Csak van itt egy challenge. 90 napig haláleset nélkül. Time limit 180 nap. Ja, akkor lehet, hogy ilyen 90 napos időablakban ne legyen haláleset. Aha. Mondom. Hát, próbáljuk ki, hát most istenem. Na, akkor vegyünk épületet. Hol is lehet? Csak én nem látom. Ó, jó, itt ki lehet jelölni. Aha. Hát dúrjuk le ezt a játszóteret, csak ne. Ez 50 ezer, ez 25 ezer. 600 négyzetméter, 960. Anything deposited in a bin is now hospital property. No rummaging. Hát, ne a játszóteret dúrjuk már le. Az akkora bunkóság. Itt meg nincs semmi. És így elkezd épülni.
Hát para, az tényleg orbitális nagy szívás. Hogy ilyen nagy, nagy gap van a két óra között. Hát ezt amúgy oktatóként is szívásnak maradjunk annyiba. Ahol jön egy health inspection. Hát reméljük mindent rendbe talál. Meglátjuk. Elvileg van virág minden. Más kellhet. Úgyhogy, nem mondom már ilyen 7 óra után órát tartani is azért nem tudom, hogy mennyire hatékony. Nem emlékszem azért volt olyan, hogy tartottam órát 6-tól. Rettenetes. Jó, úgyhogy csak most kaptuk meg az egy csillagot. Aha. Jó, és van új kórház ilyenkor megint. Hát, csináljuk ezt. Csináljuk ezt. Oké is. Jó, megjött a health inspector. Ő most körbejárja ott a kórházat. És upgrade-elni kéne két gépet. Ja, ez a Two Star Hospitalhoz kell majd. Jó, jó. Kell még egy szárny, vagy még egy épület. Jó. Na, akkor mire van szükségünk? Hát igazából... Ó, kardiológia. Hát építünk ide egy kardiológiát. 3x3-as kell, hogy legyen. De így adja ki a párát. Hoppá. Ugye 3x3-as, meg akkor ide rakunk székeket a fogosóra. Jó, és akkor mi kell ide? Art Racer. Futópad. Oké. Okay. Teszünk be lyukkát, mert ez fontos. Hát ablakod ide nem biztos, hogy szerencsés. Teszünk képet. Ajtó. Ajtó nem áll. Kuka. Tűzoltó készülék nagyon fontos. Jó. Oké. Okay. Csak ide kéne kardiológus, gondolom. Hogy csak pszichológus van, mert mindjárt megnézzük, hogy egy pszichiáter. Hát ez meg boldog. Vegyük fel őt. Jó, vegyünk ide pár széket. Szóval tényleg, várj oda a nővérkel. My therapist still says I need to find a hobby, so I decided to try whittling. Ever sat down with a small knife and a piece of wood? It's a very fulfilling experience. But how many stakes does one man need? The search continues. Na, szóval tényleg, nem egyszerű azért, este órát tartani, nem is tudom mennyire hatékony. De fárasztó nagyon, este már nem kellemes. De sajnos nem nagyon van opció. Ha akkor kell órát tartani, akkor kell órát tartani. Ez a tipikus, hogy hallgató sok van,
oktató terem kevés van. Na, megdicsért minket az inspektor. Szuper. Hát az STZH meg tényleg rettenetes, tehát az... Na, és sikerült, 90 napig nem halt meg senki. Az igen. Jó. Mi van? Upgrade-ünk. Egyrészt itt. Hát ide egy karbantartót hívunk. Milyen émen van? Patkányt elkaptuk. Hát veled mi van, haver? Nincs valami jól. Keyboard. Aha. Igen, ez egy kicsi. Hát akkor ide ledobunk egyet. Forgolódok itt. Na nézzük. Nem tudok rájönni, hogy mi a optimális elrendezése ennek. Hát talán ide lerakjuk ezt. Ezt ide. Akkor az ágyakat. Ah, így jó ez. Szuper. Most jól sikerült. Imádok egy szekrényt is. Hát ablak ide nem tudom mennyire tanácsos, de... Hát teszünk egyet. Only Jumbo Medical Solutions guarantees that you die anywhere else. Ez a lyuk az... Jumbo Card, Jumbo Mega Card, and Jumbo Plus members are eligible for experimental treatments. Jumbo Medical Solutions. Fork it over. 24 hours a day. Ön 2000 dollárt kell keresni 90 nap alatt. Peregjen. Oké is. Na, szóval tényleg ezek az STZH-k, ezek szörnyűek, emlékszem nekem is volt ilyen, és nagyon rossz. Tehát tényleg nem koncentrált, mármint hallgatóként volt, tehát oktatóként doszt mindegy, mert kb. Így bemész, azt kiosztod a feladatlapot, de... Hallgatóként nem kellemes tényleg, hogy nem tudsz úgy koncentrálni már. Szerintem este így nem úgy pörög az, hogy... Túl sok karbantartót ír egyfolytában. De ez itt ki van készülve? Hát nem tudom. De hol vagy most? Jön az. Mennyi pihenjél? És akkor ide nyomunk egy upgrade-et. Azt tuti. Ide nagyon hosszú a sor. Mondjuk ide se rövid. Lehet, hogy most csak azért, mert pihentek a dukik, nem tudom. Nem láttam Caprioli. Milyen játék?
figyeltem. Majd nem vettem észre, hogy mi lenne. Monster Slayer. Ránézek majd, mert nem hallottam róla. És mit kell csinálni? Mondjuk volna egy tippem, hogy mit kell csinálni. Nem egy atomfizika, de... És akkor ilyen, közben ezt elfogadom, Pharmacy Emergency 5 páciens. Our marketing director Stacy went to a Holistics Nature Commune to have her appendix removed. But all they had was She'll need to visit a real hospital, but at least her hair has been nicely pruned. Na jó, de most bemegy egy nővér, de karban tartunk. De ide gyere most. Hogy ő nem tud. Jó, ő tud csak, aha, jó. Hát mindegy, akkor majd kész lesz az mindjárt. Értem, akkor Caprioli, és tényleg ilyen, mint a Pokémon Go, hogy mész, és akkor így az utcán megtaláld a szörnyet, és akkor ott le kell győznöd. Majd ránézek egyébként, mert így érdekesen hangzik. Hát az érdekes, mondjuk... Én nem biztos, hogy csinálnám, mert... Fene tudja. Nekem a Pokémon Go is olyan... Hát na. Szarul nézett ki a trailer. Aha. És a izé... Gondolom a CD Projektre csinálja azt is. Viszont aggódom itt a... Mondjuk ő elől van. Ő is. Csak hogy a Q-ba hol vannak. Oké. Ő most jön. Ő jön utána. Jó. És ő lesz a... harmadik. Ez meg ide vár. It must get weird for you. Hearing this voice coming out of nowhere every few minutes. But don't worry, I'm not inside your head. Szűken, de szerintem meg lesz. Hogyha ez is elkészülne már. Ez itt miért nem készül? Megőrülök. Nem jók indítottam az update-et, de hol a másik karbantartó?
Hát cancel-öltem az upgrade-et, nehogy véletlenül kifossunk az időből. Ah, közösen valakivel értem. Na jó, kell még egy GP's office. Ide hatan várnak, meg ide is hatan várnak. Ide nem vár mondjuk senki. Hát nem is tudom, mi legyen. Lehet, hogy ezt áttesszük ide az új részbe. És ide csinálunk egy GP's office-t. Aha, Ubisoftnak is új játék? Mobilra? Aha, új betegség. Potty Mouse. Mikor egy páciens kinyitja a száját, szörnyű dolgok történnek. Általában azért szokott ez megtörténni, mert a WC-ből hisznak. Jó, egy promó. Adunk neki egy kis fizut is. Szuper. Na. Rendben vagyunk. Elvileg sikerült a challenge is. Jó, akkor ez itt kimegy, és akkor áttesszük a komoda. Hello to all my faithful listeners out there. This is Ricky Hawthorne, ready to pour another jar of good old-fashioned honey into your ears. And remember, the honey I'm referring to here is my voice. There's no need to panic and call in to complain like last time. Elvileg érezni is vagyunk. Új betegség. Monobrow. Azaz egy szemöldökűség. Jó. És Wardba lehet gyógyítani. Új challenge. Kapjunk el 3 szellemet. De hát ha nincs annyi. Na mindegy. Ha nem halnak meg, akkor nem lesz szellem. Jó. Na, hol van egy ilyen monobrávos páciens? Hát igen, nem voltál itt az elején, ez egy régi játéknak egy ilyen újra gondolása, Dem Hospitalnak, 97-es játék, az is hasonló volt, egy picit más betegségek voltak, de az is ilyen... Szóval nem sikerült a patkányt nagyon lőni, de az is ilyen vicces volt. Ilyen érdekes, ilyen vicces betegségek voltak. Itt az inspektor.
Egyébként ugyanazok a, hát nem ugyanazok a fejlesztők, hanem abban a székből két fejlesztő alapított egy másik céget, ezt a Two Point Entertainment, azt hiszem valami ilyesmi a neve. És akkor ők csinálták meg ezt a játékot, akik annó dolgoztak a Dem Hospitalnak a fejlesztésén. Új betegség. Itt is ez a headcrab. Headcrabness. Deluxe Clinic-be kell küldeni. Aha, ott is van. És az egy headcrab. Tehát ez konkrétan Half-Life. Az egy headcrab. Szóval jól mondtad, Caprioli, tényleg Half-Life-os. És jönni érkezik kezelésre. Basszus. Hát kifizette, de nem élte túl. Hát bocs, haver. Mármint, hogy nem tudom, ilyenkor mit kell mondani. Megjelenik a szelleme. Hát ez szívás. Na de volt egy díjkiosztó. Na lássuk, hogy sikerült-e valamilyen díjat bezsebelnünk ezúttal. Kicsit szkeptikus vagyok, de meglátjuk. Na, az évorvosa nálunk van. Ez szuper. Az év nővére is nálunk van, ez is szuper. A karbantartókkal csehül állunk továbbra is, ő nem nálunk van. Hát az asszisztense. Na, az év alkalmazottja, az nálunk van. Alkalmazója, bocsánat. Mindig eltéveztem, employer. Hát haláleset az út. Hát a Prestige-e nálunk van. Az az igazság. Na, Patient's Choice. Ez az. A páciensek kedvenc kórháza. Bármilyen szarul is hangzik ez, de mi vagyunk. Köszönjük. Szóval itt szellemi vált, és itt most föl is kell porszívózni. Itt kell elkapni egy szellemet. Oké, és na, akkor most már tényleg rányomjuk az upgrade-et. Ez level 2-es, ide nem kell. Ez is. És akkor ezzel meg lesz nekünk az Upgrade Tool Machine. Tehát, hogy a két upgrade. Kell még egy épület. És akkor leszünk két csillagosak. Jó, egyelőre rendben vagyunk. És van mindenünk. Egy kicsit nézzünk szét, hogy a staff-val mi újság. Azért vannak gondok.
Jó, kicsit viszont szervezni kéne a dolgokat, ugyanis ez pszichiáter és treatment, akkor mit keres a GP's office-ba? Itt van egy orvos, aki nagyon jó diagnosztika. Ez nem tudom hova, ja most megy, megy pihenni, mert... Jó, mindegy. Treatment, és ő is a diagnosztikán van. Ez se jó. Na jó, ezeket majd, majd rendbe tesszük, mert így nem vagyunk elég hatékonyak. Itt van egy nővérke a gyógyszer, vagy egy nővér a gyógyszer, és ő is treatment. Tehát neki a wardba kéne lenni, nem pedig a gyógyszertárba. Hát, hogyha nem is a wardba, na mindegy, nem, nem ott kéne lennie. Szemták egyet sem. Még lehet abból hiány is van. Ezen kell egy kicsit majd javítanunk, mert ez így nem az igazi. Az a baj, hogy nem vagyunk elég hatékonyak így. Jó, na elment az inspektor. Micsoda szavak. Ez igen, ez igen. Na. Akkor az inspektor megint dicsért minket. Jó. Na. Még mielőtt megépítenénk a harmadik épületet, ami szerintem, hát ez lesz. De majd meglátjuk. Mára szerintem ennyi legyen is elég. El is mentem, ha talán hol kell. Vagy lehet, hogy nem is kell. Hát, quick save, jó. Szerintem kilépéskor fog menteni. Viszont, mára tényleg szerintem legyen ennyi elég. Legalábbis nekem úgymond elég volt. Szerintem jól sikerült ez a játék, persze majd még meglátjuk, hogy, hogy hova halad a dolog, illetve hogy, hogy mi lesz a vége. Mindenképp megnézzük, hát szerintem holnap, de majd meglátjuk, ha más nem jövő héten. Mondom, nekem egyelőre tetszik, igaz egy kicsit változatosabb volt talán a Dem Hospital, de mondom még várjunk egy kicsit vele, mert lehet ez még változatos, ott ugye a harmadik kórház is már állókolódott, azt is meg lehet majd nézni. De mondom, egyelőre nekem tetszik, hangulatos, nem olyan nehéz egyelőre, de mondom, várjuk még ki a végét. Jó. Na, úgyhogy én mára elbúcsúzok. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm a follow-okat, csíreket, donéteket, szubokat, de legfőképpen azt, hogy itt voltatok és néztétek. Holnap lesz stream, nagyon nagy valószínűséggel ugyanígy 7 órától, csak akkor nem lesz, hogyha nagyon nem haladok valamiért a dolgaimmal napközben, de szerintem estére már végzek azzal, amit kell. Jó, úgyhogy holnap találkozunk. 7 órakor ugyanígy, mint ahogy ma is. Meglátjuk, hogy mivel fogunk játszani, vagy ezzel, vagy valami mással, majd még ez addig elválik. Jó. Én kívánok nektek további szép estét, még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, találkozzunk holnap is. Sziasztok!